képzeld el, hogy egy űrhajóban vagy. 1400 millió kilométerre a Földtől lebegve. Az ablakon kinézel, és egy sápadt sárga óriást látsz. Olyan hatalmas gyűrűkkel körülvéve, amik egész bolygókat elnyelhetnek. A Szaturnusz. A naprendszer égköve. És akkor rájössz. Nem azért vagy itt, mert így tervezted. Azért vagy itt, mert a fizika nem enged el. Üdvözöl a Kozmosz Puro. És a következő percekben felfedezed, miért nem tér vissza soha senki, aki a Szaturnuszra megy. Nem azért, mert veszélyes, nem azért, mert nehéz, mert fizikailag lehetetlen. És az okok sokkal túlmutatnak a távolságon. A legtöbb ember a Szaturnuszra úgy gondol, mint arra a gyönyörű gyűrűs bolygóra a tankönyvekből. Amit nem vesznek észre, hogy a Szaturnusz talán a legabszolútabb visszafordítási pontot képviseli a naprendszerünkben. Egy odavezető utazás nem csak nehezen lenne visszafordítható, lehetetlen lenne. És kezdjük a távolsággal. Mert a számok annyira szélsőségesek, hogy agyunk egyszerűen megtagadja feldolgozni őket. A Szaturnusz a nap körül 1400 millió kilométer átlagos távolságban kering, hogy ezt perspektívába helyezzük. Amikor ma este a Szaturnuszt nézel egy távcsövön keresztül, olyan fényt látsz, ami körülbelül 80 perce hagyta el a bolygót. Egy egyszerű rádióüzenet, hogy megérkeztünk, több mint 1 órába telnénk, hogy elérje a Földet. És a válasz újabb 1 óra vissza. 1 óra vissza. De tegyük ezt kézzelfoghatóbbá. Ha autóval hajthatnál a Szaturnuszhoz autópálya sebességgel, mondjuk 100 km/h megállás nélkül, több mint 1600 évbe telnénk. Ez hosszabb, mint az idő Róma bukása és ma között. Unokáid. Több tucat generációval később még mindig vezetnének. Most gondolj erre. A Mars. A következő célunk emberi felfedezésre. Körülbelül 55 millió kilométerre van a legközelebbi megközelítéskor. A Szaturnusz 25-ször messzebb van. Minden kihívás, amivel szembenézünk, hogy eljussunk a Marsra. A sugárzás, az izoláció, az ellátási problémák. Szorozd meg mind 25-tel, és aztán adj hozzá új problémákat, amiket még el sem képzeltünk. A marsi utazás 6-9 hónapot vesz igénybe. Egy Szaturnusz utazás hagyományos rakéta technológiával, optimális bolygó együttállással. 6-7 évről beszélünk csak odafelé. Gondolj csak bele, 7 év egy fémes tartályban a vákuumon keresztül. 7 év minden cseppvíz újrahasznosítása. 7 év kozmikus sugárzás, bombázás. 7 év nézni a Földet zsugorodni egy láthatatlan pontig. És ez csak odaérni. Ha idáig eljutottál, hagyj egy lájkot. Mert ami most jön, még brutálisabb. Itt komolyodik el. A távolság még csak nem is a fő probléma. Az igazi probléma az energia. Egy űrhajó elvitele a Szaturnuszhoz hatalmas mennyiségű üzemanyagot igényel, de itt a brutális matematika az űrutazásról, amit a legtöbb ember soha nem fontolgat. Minden kilogramm üzemanyag, amit viszel, több üzemanyagot igényel a mozgatásához. És ez a plusz üzemanyag még több üzemanyagot igényel saját maga mozgatásához. Ezt hívják rakétaegyenletnek. És ez a fizika egyik legkönyörtelenebb törvénye. Egy űrhajó gyorsításához a Szaturnuszhoz való észszerű áthaladáshoz szükséges sebességre, aztán elég lassítása, hogy ott maradjon ahelyett, hogy elrepülne mellette. Olyan üzemanyag mennyiségeket igényel, amik az abszurditás határán vannak. A számok olyan rosszul omolnak össze, hogy a mérnököknek teljesen más megközelítést kellett kitalálniuk. Ezt a megközelítést gravitációs segítségnek hívják. Ahelyett, hogy elegendő üzemanyagot vinnének, hogy közvetlenül elérjék a Szaturnuszt, az űrhajók, mint a Cassini, más bolygók gravitációját használták ingyenes gyorsításként. A Cassinit 1997-ben indították, és nem érte el a Szaturnuszt 2004-ig. 7 év keringve a belső naprendszerben, elhaladva a Vénusz mellett 2-szer, a Föld 1-szer, és a Jupiter 1-szer, kis mennyiségű lendületet lopva minden bolygós találkozásból, és a Cassini egy embertelen szonda volt, ami körülbelül 5600 kilót nyomott. Egy személyzetes Szaturnusz küldetésnek nagyságrendekkel nehezebbnek kellene lennie,
Életfenntartó rendszerek, étel évekre, víz, újrahasznosítás, sugárzás elleni páncélzás, hálószobák, gyakorlófelszerelés, orvosi létesítmények, alkatrészek, mindenhez. A tömeg katasztrofálisan halmozódik. Minél több tömeget próbálsz mozgatni, annál több üzemanyagra van szükséged. Minél több üzemanyagra van szükséged, annál több tömeg van. Ez egy spirál tiszta kijárat nélkül. A számok egyszerűek. És szörnyűek. Egy személyzetes egyirányú Saturnus küldetéshez észszerű áthaladási időkkel egy több épületméretű űrhajóról beszélnénk. Vagy olyan hajtási technológiáról, ami nem létezik. És csak az odaútról beszélünk. Még csak nem is fontoltuk meg a visszatérést. Hagyj egy kommentet, ha kezded érteni a probléma nagyságát. De képzeljük el, hogy megoldjuk a hajtási problémát. Mondjuk, hogy valamilyen jövőbeli áttörés olyan elég erős motorokat ad nekünk, hogy elérjük a Saturnust észszerű időn belül észszerű mennyiségű üzemanyaggal. Most kezdődik az igazi rémálom. A kozmikus sugárzás. A mélytűrben a kozmikus sugárzás semmi olyan, mint amit az űrhajósok tapasztalnak a nemzetközi prállomáson. Az ISS a földvédő mágneses terében kering. Védve van. Az űrhajósok ott körülbelül 150 millisievertet kapnak évente. Körülbelül 50-szer többet, mint az átlagos ember a Földön. De még kezelhető. A Föld magnetoszférán túl ez a szám felrobban. Egy Saturnus utazáson az űrhajósokat bombáznák galaktikus kozmikus sugarak és naprészecske események lényegében semmilyen védelem nélkül. 600 000 millisievertes kitettségi szintekről beszélünk évente. Vagy több. Egy 7 éves utazás során ez 4000-7000 millisievertes kumulatív kitettség. Hogy ezt kontextusba helyezzük, a NASA jelenlegi karrierhatára űrhajósoknak 1000 millisievertes összesen. Egyetlen egyirányú Saturnus utazás 4-7-szer meghaladná ezt a határt. A biológiai következmények pusztítóak. A DNS károsodás felhalmozódik. A rák kockázata felszökik. A kognitív funkció romlik. A tanulmányok azt mutatják, hogy a kozmikus sugárzás mérhető agykárosodást okoz. Befolyásolja a memóriát. A döntéshozatalt. A reakcióidőt. Minél hosszabb a kitettség, annál rosszabb lesz. És itt a probléma. Nincs gyakorlati páncélzási megoldás. A részecskék olyan energikusak, hogy megállításukhoz hatalmas anyagtömegek szükségesek. Vagy aktív mágneses páncélzó rendszerek, amik még nem léteznek. A vastag páncélzás valójában rosszabbá teszi a dolgokat. Másodlagos sugárzást generál, amikor nagy energiájú részecskék beleütköznek. Mire az űrhajósok elérnék a Saturnust, testük már alapvetően kompromittált lenne. Sejtjeik károsodottak lennének. Agyuk romlott lenne. Immunrendszerük összeomolva. És ez csak az odaút. 7 év. De vissza kellene térnünk. Újabb 7 év. Összesen 14 év halálos sugárzás. Nem élnéd túl. Tested nem bírná. DNS-ed annyira fragmentált lenne, hogy a sejtek egyszerűen abba hagynák a működést. Oszd meg ezt a videót most, ha érzed ennek a valóságnak a súlyát. De a sugárzás nem az egyetlen probléma. Mert miközben a sugárzás csendben pusztítja a sejtjeidet, valami ugyanolyan pusztító történik a testeddel. A mikrogravitáció. Az ISS-en az űrhajósok 6 hónapot töltenek pályán. Még napi 2 óra gyakorlással is visszatérnek a Földre mérhető csontvesztéssel, izomsatrófiával, kardiovaszkuláris dekondicionálással. Néhányan soha nem nyerik vissza teljesen repülés előtti csontsűrűségüket. Egy Saturnus küldetés évek súlytalanságot jelent. Nem hónapokat, éveket. A számok félelmetesekké válnak. A csontok sűrűséget veszítenek körülbelül 1-2%-ot havonta mikrogravitációban. 7 év után potenciálisan több mint 80%-os csontvesztést nézünk. 80%. A csontvázad olyan törékennyé válna, hogy hétköznapi mozdulatok töréseket okozhatnának. Felállni bármilyen jelentős gravitációban kérdésen kívül állna.
Az izmok hasonló pályát követnek. A szív, ami maga egy izom, kezd zsugorodni és gyengülni. Anélkül, hogy a gravitáció kényszerítené vér felfelé pumpálására, könnyebb munkaterheléshez alkalmazkodik. Évek után az űrben nehézségei lennének a vérnyomás fenntartásában még csökkentett gravitáció ellen is. A szemek formát változtatnak, ahogy a folyadék nyomás nő a koponyában. A látás problémák már dokumentálva vannak ISS űrhajósoknál viszonylag rövid tartózkodások után. Mikrogravitációban töltött évek után a látás tartós károsodása majdnem biztos lesz, az immunrendszered legyengül. Az egyensúlyrendszered, ami gravitációval való együttműködésre tervezve, megzavarodik, és végül nem működővé válik. Alvó vírusok újra aktiválódnak. A sebek lassan gyógyulnak. 7 év áthaladás után az emberi test valami olyanná alakulna át, ami alig képes működni bármilyen gravitációs környezetben. Elérkeznél a Szaturnuszhoz, mint egy héj. Csontjaid törékenyek, izmaid elsorvadva, szíved gyenge, agyad károsítva sugárzástól, és akkor vissza kellene térned. Újabb 7 év, ugyanazokban a körülményekben, vagy rosszabbakban, mire visszaérkednél a Földre, ha egyáltalán visszaérkednél, nem tudnál járni, nem tudnál állni. Valószínűleg nem túlélnéd a visszatérést. Tartós rokkant lennél, ha szerencsés lennél, valószínűbb, hogy meghalnál a visszaúton. Ha ez a videó hatással van rád, iratkozz fel a Kozmosz Púróra most. Gondolhatnád, hogy a megoldás a mesterséges gravitáció. Egy forgó űrhajó, ami szimulálja a Föld vonzását. Elméletben igen. A gyakorlatban a mérnöki kihívások elképesztőek. Kényelmes mesterséges gravitáció generálásához anélkül, hogy megbetegítenéd a legénységet Coriolis hatásoktól, egy űrhajóra van szükséged legalább 100 méteres forgási sugárral, pontos sebességgel forogva. Ilyen szerkezet építése, indítása és fenntartása a jelenlegi technológiával gyakorlatilag lehetetlen. Már csak a tömegigények exponenciálisan rosszabbá tennék az üzemanyag problémát, és még ha építhetnénk is, az űrhajónak még mindig éveket kellene töltenie a mélytűrben, sugárzásnak kitéve. Olyan rendszerekkel, amiknek tökéletesen kell működniük majdnem egy évtizedig anélkül, hogy lehetőség lenne utánpótlásra vagy javításra a Földről. Egyetlen kritikus meghibásodás, és a küldetés véget ér. Nem mentéssel, halállal. De tegyük fel, hogy minden működik. Hogy eléred a Szaturnuszt. Hogy túléled az utazást. Most mi van? A Szaturnusznak nincs szilárd felszíne. Egy gázóriás. Egy kavargó hidrogén és hélium világ, ami egyre sűrűbbé és forróbbá válik, ahogy leereszkedsz. Amíg a nyomás össze nem zúz bármit, amit építhetünk. Nem tudsz leszállni a Szaturnuszra, még csak közel sem kerülhetsz pusztulás nélkül. De mondjuk a küldetés célja egyszerűen a Szaturnusz körüli keringés és holdjainak tanulmányozása. A Titán szűrű légkörével és folyékony metán tavaival. Az Enceladus vízjég gejzíreivel, ami felszín alatti óceánt sejtett. Még akkor is hazatérés legyőzhetetlen problémát jelent. És itt a matematika igazán lehetetlenné válik. A Szaturnusz gravitációs befolyásának elhagyásához és a Földhöz való visszatéréshez jelentősen gyorsítanod kell. És emlékezz az üzemanyag problémára. Valójában sokkal rosszabb, mint amiről beszéltünk. Nem csak üzemanyagra van szükséged, hogy elérj a Szaturnuszhoz. Üzemanyagra van szükséged lassításhoz, amikor megérkezel. Aztán üzemanyagra van szükséged újragyorsításhoz a visszaútra. És üzemanyagra van szükséged lassításhoz, amikor eléred a Földet. Minden szakasz hatalmas mennyiségű hajtóanyagot igényel. És az összes visszaúti üzemanyagot magaddal kell vinned az elejétől. Ami azt jelenti, még több üzemanyagra van szükséged az üzemanyag mozgatásához. A rakéta egyenlet könyörtelen. Egy személyzetes oda-vissza Szaturnusz utazáshoz észszerű áthaladási időkkel az üzemanyag hasznos teher arány olyan szélsőségessé válik, hogy a küldetés egy kis város méretű űrhajót igényel, vagy olyan hajtási technológiát, ami nem létezik. Ez nem mérnöki kreativitás kérdése, ez egy kemény fizikai határ. Hadd adjak konkrét számokat. Mindössze 1 kg hasznos teher elviteléhez a Szaturnuszhoz és vissza körülbelül 1000 kg üzemanyagra lenne szükséged.
1000 az egyhez. Ez azt jelenti, hogy egy 6 fős legénységhez minimális ellátással millió tonnányi üzemanyagról beszélünk. Milliókról. Nincs rakéta, ami ezt elindíthatná. Nincs mód megépíteni. Nem jelenlegi, vagy előrelátható technológiával. És itt a brutális irónia. Minél nagyobbra csinálod az űrhajót, hogy több üzemanyagot vigy, annál több üzemanyagra van szükséged az űrhajó mozgatásához. Ez egy matematikai ördögi kör megoldás nélkül. Ha csak nem találsz fel teljesen új technológiát. Nukleáris meghajtás. Antianyag motorok. Valami, amink nincs és nem lesz évtizedekig, talán évszázadokig. Oszd meg ezt a videót valakivel, aki azt hiszi, könnyen kolonizálhatjuk a naprendszert. Van egy másik tényező, amiről ritkán beszélnek. Kommunikáció. A Szaturnusz távolságában maga a fény 70-90 percet vesz igénybe, hogy csak odafelé utazzon. A pályahelyzetektől függően egy egyszerű beszélgetés a küldetés irányítással azt jelenti beszélni, várni majdnem 2 órát, hogy szavaid megérkezzenek, aztán várni újabb 2 órát a válaszra. Bármilyen vészhelyzetben egyedül vagy, teljesen egyedül. Ha valami rosszul sül el, nincs valós idejű útmutatás, nincs azonnali támogatás, nincs mentés. Minden problémát meg kell oldanod azokkal az erőforrásokkal és tudással, amik a fedélzeten vannak. És elég gyorsan kell megoldanod, hogy a probléma ne kaszkádozzon teljes rendszer meghibásodásba, mielőtt kommunikálhatnád, hogy valami rosszul ment. Ennek az izolációnak a pszichológiai költsége majdnem lehetetlen megjósolni. Az emberek szociális lényekként fejlődtünk, akik a kapcsolattól függenek, évek bezártsága egy kis térben néhány másik emberrel. Menekülés lehetősége nélkül, új arcok nélkül, díszletváltás nélkül, és a tudat, hogy a Föld olyan messze van, hogy jelentős segítség lehetetlen. Az antarktiszi kutatóállomásokon és tengeralattjáró legénységeken végzett tanulmányok azt mutatják, hogy még sokkal rövidebb izoláció időszakok is depresszióhoz vezetnek. Szorongás, interpersonális konfliktus, kognitív hanyatlás. Egy Szaturnusz küldetés az emberi pszichológiát teljesen felderítetlenül területre tolná. És amikor az elme összetörik a mélytűrben, nincs kórház, nincs terapeuta, nincs menekülés, csak sötétség, csend és az épelmélyűség lassú felbomlása. Ha érzed ennek a lehetetlenségnek a súlyát, hagyj egy lájkot. Szóval, hol hagy ez bennünket? A Szaturnusz nem olyan, mint a Mars. A Mars rendkívül nehéz. A Szaturnusz gyakorlatilag lehetetlen bármilyen technológiával, amit észszerűen előre tudunk vetíteni. A távolság túl hatalmas, az energiaigények túl szélsőségesek. A sugárzás kitettség túl halálos. A fiziológiai károsodás túl súlyos. A visszaút matematikailag megvalósíthatatlan olyan hajtási áttörések nélkül, amik talán soha nem jönnek el. Egy ember, aki a Szaturnuszhoz utazna, sugárzás károsított héjként érkezne meg, fizikailag romlott korábbi önmagától. Egy világot keringve, amit soha nem érinthetne, hazatérés módja nélkül. Ez nem pesszimizmus, ez fizika. És a fizika nem tárgyalható. De van még valami, ami még rosszabbá tesz mindent, és szinte senki nem említi. Az idő. Az idő, ami kellene a technológia fejlesztéséhez, hogy ezt lehetővé tegye. Évtizedek, talán évszázadok. És ez idő alatt folytatnád az öregedést. Folytatnád az életet. És valószínűleg meghalnál, mielőtt a technológia létezne. Tehát még ha valamilyen távoli napon lehetséges is lenne. Neked, nekem, bárkinek, aki ma él, a Szaturnusz örökre elérhetetlenül marad. És van valami mélyen szomorú ebben. De valami szép is. Mert emlékeztet a léptékünkre, törékenységünkre. Olyan korban élünk, ahol hozzászoktunk minden határ meghódításához. Megmásztuk a legmagasabb hegyeket, leereszkedtünk a legmélyebb óceáni árkokba, a Holdon sétáltunk. De az univerzum nem törődik ambícióinkkal, a távolságok valódiak. A fizika törvényei megváltoztathatatlanok, és néhány hely egyszerűen túl lehet az emberi elérésen. A Szaturnusz emlékeztet erre. Emlékeztet, hogy még legfényesebb eredményeink is aprók ahhoz a kozmoszhoz képest, amit lakunk. Talán ez nem tragédia.
Talán emlékeztetés, hogy értékeljük, amink van. Ez a sápadkék pont a sötétségben függve, ahol az emberi történelem kibontakozott. Az egyetlen otthon, ahova igazán visszatérhetünk. Mert itt az utolsó igazság, amit senki nem akar hangosan kimondani. Ha a Szaturnuszra mész, nem fogsz visszatérni. Nem azért, mert nem akarsz. Nem azért, mert valami rosszul megy. Mert a fizika egyszerűen nem engedi. Mert a számok nem jönnek ki. Mert tested nem élné túl. Mert nincs elég üzemanyag a világon. Ez egy egyirányú utazás. Definíció szerint, matematika szerint, valóság szerint. És talán egy nap ez megváltozik. Talán jövőbeli évszázadokban technológiák jelennek meg, amik a lehetetlent pusztán nehézzé teszik. Nukleáris fúziós meghajtás, fejlett sugárzás elleni páncélzás, mesterséges hibernáció, űrhajók, amik üzemanyagot arathatnak a Szaturnusz holdjaiból vagy légköréből, de mindennel, amit ma tudunk. És mindennel, amit észszerűen várhatunk a következő évtizedekben fejleszteni. A Szaturnusz marad, ami mindig is volt. Egy gyönyörű ékszer az éjszakai égbolton. Örökre elérhetetlenül. Emlékeztető, hogy vannak határok. Hogy vannak helyek, ahol az emberi ambíció a fizika mozdulatlan falainak ütközik. És talán ez rendben van. Talán szükségünk van ezekre az emlékeztetőkre. Azokra a helyekre, amiket nem érhetünk el. Azokra a határokra, amiket nem léphetünk át. Mert alázatossá tartanak bennünket, őszintévé tartanak, emlékeztetnek, hogy kicsik vagyunk, törékenyek, mulandók, de hihetetlen szerencsések is. Mert egy bolygón élünk, ami fenntart bennünket, ami megvéd, ami lehetővé teszi létezésünket. És miközben nézzük a Szaturnuszt a távolban. Gyönyörű és elérhetetlen. Értékelhetjük, hogy nem kell oda mennünk. Nem kell minden világot megérintenünk. Elég tudni, hogy ott vannak. Elég csodálni távolról. Elég megérteni léptékünket a kozmoszban. Ha ez a videó megváltoztatta, hogyan látod az űrutazást, hagyj egy lájkot. Iratkozz fel a Kozmosz Púróra. És mondd meg a kommentekben, elmennél a Szaturnuszra tudva, hogy soha nem térsz vissza, megéri az áldozatot? Vagy őrültség? Ez a Kozmosz Púró, ahol az űr nem fantázia, brutális valóság, ahol az álmok a fizikának ütköznek, és ahol a Szaturnusz marad, mint mindig, gyönyörű, titokzatos és lehetetlen. A következő alkalomig nézd tovább a csillagokat. De emlékezz, hogy néhány arra van rendelve, hogy távolban maradjon.